harmadszorra veszem fel ezt a videót. Sajnáljatok meg. Elterjedtek a csatornámon az olyan kommentek, amiket nem nagyon szeretnék látni. Ilyen, ugyebár, Szepiz, miért nincsenek magyar videók? Miért nem csinálsz magyar videót? Hol vannak a magyar videók? Miért törölted le őket? Szepiz, te hazaáruló. Hazaáruló, bazd meg. Vágod, olyan is jött, hogy miért beszélek angolul, amikor magyar vagyok. Ezen ki volt akadva a tag. Most ezekkel a kérdésekkel az a baj, és azért nem válaszolom meg őket az esetek 95%-ában, mert erről volt videó. És most persze megkérdezik, és akkor nekem azt látnom kellett volna? Igen, látnod kellett volna. Mert ha te fel vagy rám iratkozva, vagy hát hogyha panaszkodsz, akkor valószínűsítem, hogy fel vagy rám iratkozva, és ha fel vagy rám iratkozva, akkor hogy a faszban nem láttad azt a videót, ami több hétig fent volt a csatornán, a rendes csatornán, a nagy csatornán. Tehát akkor hol a faszba voltál, bazd meg? Istenem, sok nyomorék idióta. Akkor mi a fasznak iratkoztatok fel rám? Első és legfontosabb kérdés, amit kapok, és nem, ezt most nem úgy mondom, tudjátok, minden videós mindig azt szoktam mondani, hogy nagyon sokan kérdeztétek meg, nagyon sokan kértétek tőlem. Én ilyen nem vagyok, de ezt tényleg sokan kérdezték. Még azok is, akik azt tudják, ki vagyok, meg akik fő se voltak rám, mert iratkozza, nem is értem. Szóval megkérdezték, hogy miért hagytam abba a magyar videózást. Hol kezdjem? Kezdjük gyorsan egy kis történelemmel. Nekem már azelőtt is voltak gondok. Miért mutogatom még mindig, hogy egy? Szóval nekem már azelőtt is voltak gondjaim a YouTube-ban, nem is feltétlenül a YouTube-ban, hanem a YouTuberekkel, ugye. Ők voltak az első gond, mert YouTube-osok voltak, jóba voltak velem, ameddig nem lett több feliratkozójuk, azóta már nincsenek jóba velem, és ezért basszák meg magukat. Szegény Szepiz kiközösítették, GoFundMe page, gyűjtsünk nekem pénzt, hogy jobban érezzem magam. Nem viccelek. Akármennyire is nevetségesen, de gyerekesen hangzik, igen, zavart, hogy kiközösítettek, már nekem kellett alárendeljem magamat, nekem kellett nem könyörögnöm, de nekem kellett szólni Play-ten, hogy hadd menjek már be, ha már viszek embereket, ha már pénzt hozok nektek, akkor hadd menjek már be ingyen. Ez egyszer sikerült, másodszorra nem engedtek be ingyen, mert nyomorékok, és nem bírnak bazd meg egy jegyet odaadni, egy ingyen jegyet. Nem is VIP jegyet kértem, nem is akartam volna sok gyökér közé menni. Na mindegy. A legutóbbi OVS-en is már nekem kellett írjak, hogy haló, tudjátok, voltam tavaly is. Esetleg valami OVS, tudod, mennék. Maradjunk annyiban, hogy úgy éreztem, nem kapom meg a megfelelő tiszteletet. Tisztelet a magyar YouTube-on, miről is beszélek. Mindent lenyeltem, mindent eltűrtem. Jött a haba tortán, ugye az egésznek a vége, mindennek a teteje, amitől én ugye azt mondtam. Ugye még decemberben úgy döntöttem, hogy hát nekem ebből elég volt. Nézőket vesztettem, feliratkozókat vesztettem. Tudjátok mi miatt? Mert megmondtam az igazságot. Mert elmondtam, hogy nézhetetlen, fos, szar a Szelkrisz. És ezért rám támadtak az én feliratkozóim, hogy haló, te egy nyomorék vagy, Szelkrisz jobb, meg. Nem az volt a baj, hogy leiratkoztak, hanem amiért leiratkoztak. Mondjuk ilyen nyomorék csicske gyerekek nem is kellenek nekem a csatornámra. Most már főleg. Ez vezetett rá arra, hogy én most szép alaposan átnézzem ezt a magyar YouTube-ot. Mert ugye feltűnt azt, hogy mondom, hát ha egy ilyen hülye gyereknek van 50 000 feliratkozója, akkor mi mást rejt még a YouTube? Tehát, hogy... És körülnéztem, és... Rá kellett, hogy jöjjem, hogy az a hülye gyerek, aki 2 éve még felrakta a Skyrim, vagy mit tudom én, egy játék végigjátszásának minden egyes részét vágás nélkül. Odarakta a webcam, a facecamot, az nézhetetlen, minősíthetetlen fos gameplay tartalom, meg ugye ezek a kis hülye gyerekek, akik ugye vlogoltak, meg challenge videókat, meg videókat csináltak. Hát nekik most igenis több 10 000 feliratkozójuk van, egyéb gyökereknek már több 100 000 feliratkozójuk van, és realizáltam, hogy basszus, hát ez már nem az a YouTube, ami régen volt, tehát hogy... És akkor ugye leesett, hogy hát persze, hogy már nem az, hiszen a nézőktől függ, tehát a nézők szelektálnak. Tehát úgymond nem a nézők döntik el, ki a jó videós, de a nézők döntik el, hogy ki marad a YouTube-on.
És ugye régen ez működött, hiszen a régi nézők 2011, 12, 13-as tudjátok, ez az időszak, amikor ugye azok a nézők, akik akkor nézték a videókat voltak, 12, 13, 14 évesek, hát azok most már elég durván a felnőtt kort veregetik, azok már nem néznek videókat, hanem az új generáció, ugye, akik amúgy egyre butábbak és egyre hülyébbek, ugye ez nem titok, és hát és akkor így leesett a dolog, hogy persze, hogy nyomorék videósok vannak fent, sok feliratkozóval a top lista tetején, mert a nézők a nyomorékok, vagyis hát nézők is nyomorékok, hiszen nyomorékokat fognak nézni, ez egyértelmű. Ezt így ugye realizáltam, és hát így eszembe jutott, hogy hát akkor én soha nem fogok feljebb jutni, mert ez a minőség, amit én képviselek, mert nem vagyok egoista, de tehát ha gamingről van szó, ha gameplayről van szó, és nem számítjuk bele a livestreamet, mert én nem veszem a livestreamet a videózásba, vagy streamer, vagy videós döntet. Szóval azt nem veszem bele, tehát videó, gameplay, videó, ez nem volt, ez meghalt, nincsen gameplayesek, olyanok vannak, akik vergődnek a számítógép előtt, megvágatlan GTA 5 videók előtt, ennyi. Tehát, hogy szerintem rajtam kívül normális, vicces gaming tartalomgyártó már nem volt, nincs. Mert ki a faszomat érdekel az, hogy megjelent egy új játék, és akkor te most vágatlan részekben te ezt végigviszed. Senkit. Akinek van egy kis esze, senkit nem érdekel. Tehát egyszerűen nem bírtam elviselni, hogy valaki azzal többre viszi, hogy reakció videót csinál. Ezt nem bírtam elviselni, nem bírtam elfogadni. És úgy voltam vele, hogy hát akkor én nem... Tehát, hogy én nem tartozom bele ebbe a kategóriába, nem vagyok se nyomorék, és nem is szándékozom minősíthetetlen szar videókat csinálni soha. Hát akkor nem csinálok magyar videókat, ilyen egyszerű. Nincs értelme egy olyan helyen megpróbálni a karriert felépíteni, ami már úgy, ahogy van, összeomlott. Láttam valamelyik nap ezt a posztot, hogy Special Effects médiás rakta ki, hogy jaj, a magyar YouTube növekszik és egyre jobbak a statisztikák. Nem egyre jobbak a statisztikák, egyre több pénzt kaptok belőle. Ez növekszik, semmi más. Degradálódik lefele a YouTube. A színvonal megy lefele, és egyre több az idióta. Ennyi a lényeg. Ezért hagytam abba a magyar YouTube-ot. És most bárki nekem lehet támadni, hogy én vagyok az egoista, és így, mert volt olyan, aki odaírta, hogy búcsúzós videómnál odaírta, hogy mekkora egy egoista szar vagy, meg többször amit csinálsz nem vicces. Nézettségem nem ezt mutatja. Arról nem beszélve, hogy most valószínűleg nézzetek már végig most a magyar YouTube-on, csak gaming témában, mert ugye én is abban mozgok, nyilván arról van szó. Törött szemüveget fel. A VR-osoknak a csatornáját nézem, őket amúgy szeretem. Majdnem annyian néznek engem, mint őket. Egy hónap alatt felépítettem azt, amit a VR 3 év alatt. Ezt most nem egóból mondom, ez tény. Ezek tények. A tények maguktól beszélnek. Egoista vagyok. Én egy szar egoista fos videós vagyok, tudod? Magyarul többen néznek engem lassan, mint Magyarország legnagyobb gameplayeseit. Innentől kezdve bebizonyosodott, hogy a magyar YouTube egy fos. A magyar nézők nem tudják, mi a minőségi szórakoztatás, nem tudják, hogy mi a vicces. Számukra az a világi poén, hogy leírod valakinek Facebookon chaten, hogy what do you mean, és utána beírod nekik, hogy XD, ez egy dalszöveg prank volt, akkor hajrá, nézzétek ezeket. Az én csatornámról, ha nem tetszik, hogy angol, el lehet tűnni, és elég lesz a kommentekből. De tök mindegy, mert hiába mutatom a tényeket, hiába mondok tényeket, akkor is lesznek olyanok, akik jönnek majd mondani, hogy de szepisz, te kussolj, mert te szar vagy, mert te semmit nem érsz, meg te nem, te mi a fasz vagy? Most elvarázsolom magam. Bye-bye.